Nagy megtiszteltetés számomra, hogy első alkalommal bírálhattam itt a Splitti kiállításon, és én voltam az első nap Best in Show bírója. It's a great pleasure for him to invite to this show. This is the first time for him to be here, and also a big pleasure to have a chance to choose the Best in Show on the first day. Nagyon jelentős ennek a kiállításnak a nemzetközi részvétele. Gyakorlatilag Európa minden országából találkoztunk kiállítókkal. It's very important that we have many dogs from many different countries, so we can find really many dogs from abroad, and yeah. A 3 Best in Show helyezett kutyám szintén egy nagy nemzetközi részvételnek az eredménye. A harmadik kutya Finnországból, a második kutya Olaszországból, a Best in Show győztes pedig Brazíliából érkezett. The Best in Show lineup also from 3 different countries. The third one from Finland, the second one from Italy, and the first one from Brazil. Ezek a kutyák nemzetközi hírű kutyák, és a világ minden részén nyernek. These dogs are very famous dogs from all over the world, and they are very big winners in very big shows. Gratulálok a szervezőknek. I would like to congratulate to the organizers. Gratulálok a Horvát Kennel Klubnak. Congratulate for the Croatian Kennel Club. Ezt a tradíciót folytatni kell itt Splitben. Must follow this very nice tradition here in Split.